Na, sziasztok, srácok, én Tacsi vagyok, és elérkeztünk ebbe a játékba. Kikapcsoljuk a wifi-t, mert nagyon nem szeretem, ha beleszólnak a játékba a reklámok. Viszont 3. Elérkeztünk a 4. részhez. Amikor rájöttem, hogy ezek a hangok, hogy akkor ez a baba csinálja őket. Ez a játék egy beteg. Melyik őrült, aki ezt csinálta? Itt a vasarú. Ki ezt a játékot csinálta, az jó nagy beteg állat. Beteg állat. Hol van itt a telefon? Mert az előző játékomban találtam. Hát hova megy az Iza? Bemegyünk Alias festett világába? Te mit keresel ott? Be sem mutatkozzál. Akkor menjünk. Ha már is tetszik a 4. rész a játékból, akkor nyomjál egy lájkot, és hát ha lesz egy 5. forgatás, Truinsing. Mindegy. Ott a fekete macska. Azt is láttátok? Akkor így lefelé hajtotta a fejét, akkor így eltűnt. Aki szeretne, hogy ilyen modot csinálni, hogy tudja repülni, és meg tudja nézni, hogy van ez a játék megcsinálva. Mert tudjátok, hogy a játékok nem úgy vannak, hogy hanem maga a játék fogja és oda teleportással. Ja nem, ez nem kell. Az alsó. Gyere ide! Tacsor rám ijesztett. Na itt vagyunk. Nem is kell ilyen kazán, felrobban. Menjünk. Menjünk ebbe a büdös. Hát ez a volt olyan ijesztő. De a büdösnél. Na, úgy nyitunk, hogy recseg az ajtó. Ja, hogy földrengés. És itt hol a lyuk? Nem. Jó. Fejezd be. Nem vagy elektromos ajtó. Nagyon ennek a robotnak a neve halálosztó. Már tudjátok, miért ez a neve, hogy halálosztó. Aki még nem látta a karácsonyos event videót, akkor majd egyszer csinálok róla. Erről is jön egy karácsonyos event, és a
meg ott a hotelnél. Van a Halloweenról is van event, itt is, azt hiszem. Menjünk. Ja. Ó, menj a faszom. Ezt, bazzza meg. Ezt. Hú, az elsőre jó megy. Bazd meg. Hú, már nagyon nehéz. Jó, a kicsikkel kezdem. Nagyot a végére hagyom. És most... És vakarom. Miért akarsz felelést? Hozok neked. Ezeket sem láttam. Ó, ez nem volt olyan ijesztő. Elejtette. Tessék. Na erre bazog. Aj, de aranyos. Szívet küld. Nefte. Ajaj. Elkaplak. Vagy mégsem. Ezt már elsőre megcsináljuk. Zerankon. És majd hamarosan lesz ennek a játéknak egy második rész. Majd néha nézni fogom őket, mikor lesz második részek. Ó. Szóval jön közelebb. Szervusz. Csavarúzó. De Károly nem tud beszélni. Hát, hogy a játékosok, ilyen készítők úgy gondolták már, akik nem tudnak, hogy mit mond, inkább egy papír. Nem. De ugye ezt jól megcsinálták, hogy így megrajzolja a robot, hogy mi kell. Mi kell neked. Egy olaj. De ez nem volt olyan ijesztő. Nekem még az a rémisz, hogy ez az a gyerek hangot adja. Na az rohadt ijesztő. Kalapács. Esnek le a csavarok. Ez nem normál. Izzad a robot. Üff, tudja le, mint egy földrengés. Inna. Mi a? Hát szervusz, megszívtad te.
Loading. Nála van egy ilyen... Ott van nála egy... Mi neve? Jó, Tinto. A Tinto miért... és karácsonynál ezek a piros, kék, ezek megszereznek, meg lennek gyűjtve karácsonyi sebentnél, ezek megvannak a golyók, nem kell újra felszedni. Ja, tényleg te tudsz teleportálni. Add itt a kulcsot. Addig kiveszem alulról, már fáj. De fáj. Menj már ki. Erre csak szükségem lesz rád. Oké, azt meg. És amikor megtalálok, akkor kapok XP-t. Itt vannak, hogy mik vannak. Ezek a régi díjak, amiket csináltam a játék elején. Aha. Maximum kellene. Vannak, hogy mikor csináltam ezeket. És ezekből a díjakból 22 is nekem. 4, 6, 7. Meg nem tudom mi van. Amiket megtalálok, akkor azt kapok egy díj. Ott vagy? Téged kell. Hol vagy? Ott vagy, te kis. Megérdemlette. Na, annyi volt a videó. Sziasztok!